Idén először rendeztek zenei fesztivált a több mint 20 évvel ezelőtt bezárt Inotai hőerőmű területén. Magyarországon ebben nem csak az a meglepő, hogy ezen a helyszínen egy elektronikus zenei, illetve filmfesztivált rendeztek, hanem az is, hogy mivel az esemény az Európa kulturális fővárosa projekt keretében valósult meg Veszprém mellett, ezért jelentős részben állami pénz is van benne. Ez a monumentális helyszín, ez nagyon régóta kecsegtetett minket, amikor mentünk le Balatonra itt a Veszprémi úton, hogy fú, hát ide nagyon kéne valamit csinálni. És amikor kiderült, hogy Veszprém lesz Európa kulturális fővárosa idén, akkor elkezdtük kicsit utána nézni, és kiderült, hogy van arra szándék, hogy ezzel a területtel valamit csináljon. És ez az egész álom egybeesett Besnyő Dani, a Centrum Production vezetőjének az álmával, aki már nagyon régóta, mint fényművész, nagyon sok helyen csinált secret mappinget a világon, ami pont erről szól, hogy elhagyatott ipari területekre vetítenek egy csak akkor is ott látható show-t, egy mappinget. Úgyhogy amikor volt ez a lehetőség, hogy lehetett pályázni kulturális tartalmakra, akkor a Besnyő Dani hívta be az MVC-t, ami pedig egy budapesti parti sorozat szervező kollektíva. És beadtuk ezt a pályázatot. Ugye mindenki mondta, hogy hát ez Magyarországon ez nem így működik, hogy te csak úgy beadsz egy pályázatot, és hát a legjobb tudásunk szerint kidolgoztuk, és elnyertük a támogatást, úgyhogy elkezdődött a másfél éves munka. Itt nagyon rövid idő alatt húzzuk fel ezt az egész fesztivál infrastruktúrát, és nagyjából mindent ide kell hozni. Tehát végül a területek jelentős része agregátorról fog menni, az áramhálózatot teljesen nulláról kiépítjük, akkor az áramigénye a hangrendszernek és a különböző vetítéseknek, úgyhogy nagyon-nagyon sok infrastruktúra épül ki pár nap alatt, ami hihetetlen nyüzsgéssel jár, és azzal, hogy tényleg, mint a Bábel tornyánál így emberek szaladgálnak össze-vissza. Így szépen lassan, organikusan ez így épült ez a dolog körülöttünk, és észrevettük, hogy hoppá, ez egy nagy fesztivál lesz, ez valószínűleg egy több ezer fős fesztivál lesz. Úgyhogy folyamatában tanulva azt, hogy hogyan kell fesztivált szervezni, egyre bővült a stáb, és így eljutottunk oda, hogy valóra válik életünk egyik talán legnagyobb álma, hogy fesztivált szervezünk. Ráadásul egy olyan fesztivált, amire erre nem volt eddig példa Magyarországon. Nem csak elhívtunk egy DJ-t, hogy lejátsza a zenéit, hanem mindenki live actekkel készül, speciális vizual show-val készül. Nagyon sokakat egyébként azzal nyertünk meg, hogy küldtünk pár fotót a helyszínről. It's really beautiful to work in this industrial space, and I think it's the first time that we present an installation in this kind of environment. It's really an honor. We are in 12 people in my studio, and we work full time on this kind of project. Yeah, we found interesting to collaborate with the Tübingen University. We discovered that they have a dream bank. A dream bank is a big archive of more or less 27,000 of dreams. So we try to translate this kind of experience in an audiovisual experience. We try to, in some way, to recreate the experience of dreams with machine learning techniques. A szűk szervezői csapatból nem sokan vannak, akik ekkora eseményt szerveztek, úgyhogy megpróbáltuk magunkat körbebástyázni olyan szakértőkkel, akik igen. Én tényleg nagyon sok fesztivált és zenei eseményt szerveztem már az életemben, de hogy nagyon nehéz manapság szponzorokat például megmozgatni, vagy megszólítani, főleg egy olyan dologgal, ami egy első dolog, és még eddig nem létezett, és most kell mindenkit meggyőzni arról, hogy ez egy szuper dolog lesz, amiben érdemes belefektetni, mellé állni, a brandedet mellé adni. Szerintem azért tudott utat törni magának ez a kezdeményezés, mert minden elemében true volt. Mind magyarországi, mind külföldi nemzetközi csapatok összefogtak, és ebből az összefogásból született ez az összművészeti kezdeményezés, ami
ami nem arról szól, hogy hogyan lehet kigerebjézni a pénzt és lenyúlni, hanem arról szól, hogy tényleg csináljunk valami jót. Nekem ez a helyszín így gyerekkoromhoz is nagyon-nagyon kötődik, mert Balatonon laknak nagyszülők, és mindig itt mentünk el előtte, és mindig így csodáltam ezt a 3 hűtőtornyot itt mögöttünk, hogy így elképesztően jól néznek ki, és így most, hogy így lett ez a feszély, biztos voltam benne, hogy legalább egy napra lenézek, mert hogy így tényleg így 2 éves korom óta emlékszem arra, hogy itt Várpolton mellett van az a 3 hűtőtorony, és hogy hogyan néz ki ebben egy ilyen elektronikus zenei fesztivál téma. Nekem nagyon tetszik, én már régóta, mi így jöttünk össze barátnőmmel, hogy elhagyazott helyekre jártunk, és az inotai erőmű az egyik legnagyobb itthon, és meglátom, hogy inotai fesztivál, és így micsoda! Az, hogy ebben van egy rakat állami pénz, ahhoz ti hogyan viszonyultok? Igazándiból egyrészt végre olyan helyre mennek az adóforintok, ahol így úgy érzem, hogy jó helye van valamennyire, de közben meg egyébként állami pénz nélkül szerintem ezt nem lehetett volna megcsinálni. Ha mindig ide mennének az adóforintok ilyen helyekre, és nem tudom, hogy hívják, Szent István on Ice on lovak, akkor lehet, hogy sokkal szívesebben élnének itt barátok. Na hát ezt kell tovább csinálni, hogy az államnak a pénzét olyan dolgokra is fordítani, ami boldoggá teszi a magyar nemzetet. Hát figyelj, én azt gondolom, hogy ez egy elmúlt években ez legalább első-második olyan dolog, amire jó dologra megy a közpénz, én azt mondanám. Nem mondom, hogy ez építi az országot, mert valószínűleg nem építi az országot, de legalább ez így kultúrába, szórakozásba visszamegy, és nem csak a zsebekbe jut egy így eladott dolog. Mi volt a másik, ami már korábban is volt? És Így próbáltam kedves lenni, nem tudok másikat mondani most így kapásból, úgyhogy akkor elsőt mondanék. Mi nagyon örülünk neki egyébként, és reméljük, hogy máskor is lesz, nem csak idén, mert jó úgy a vibe-ja, meg jó a hangulat, tényleg teljesen. Ezen kívül nem tudok sok mindent mondani, mert most érkeztünk nem olyan régen, úgyhogy még így felfedezzük a terepet. hiányosságot felfedeztél már benne? Hát lehet, hogy többszínű lehetne, tehát hogy mondjuk nincsenek napközben, csak mi csinálunk workshopokat például. Tehát kevés a napközben mozgás. A fejemben a hibalista.txt az már nagyon-nagyon nagyra duzzad, de remélem, hogy kifelé azért ebben minimális dolgokat lehet észrevenni. Nekem, ami kifejezetten szemet szúrt, és talán zavarta is az embereket, hogy ugye a hely jellegéből adódóan vannak olyan helyszínek, ahova kis számban lehet csak egyszerre bemenni. Na most ebből kifolyólag viszonylag nagy sorok álltak elő, lehet, hogy ezt egy kicsit jobban át kell gondolni, hogy jobban pörgetni az embereket, mert ugye sokszor előfordult, hogy bement egy csoport, és ott ámuldozott fél órán keresztül. Nyilván nem olyan jó ilyenkor kiküldeni őket, de amikor 1000 ember áll még az ajtóban, akkor ezt lehet, hogy egy kicsit jobban meg kell forgatni. Fú, hát most még nehéz ebben a pillanatban tanulságot levonni, azt már azért azonosítottuk, hogy nyilván sokkal költséghatékonyabb is lenne, hogyha ezt jövőre újra elkezdenénk megszervezni, és hogy 1000 mindent sokkal egyszerűbben lehetne, sokkal hamarabb kell döntéseket hozni, sokkal előrébb kell tervezni, mint ahogy az bárki gondolná, nem lehet az utolsó fél évre se hagyni mondjuk a kempingnek a tervezését, vagy a WC-k elhelyezésének a tervezését, mert minden döntés, ami később születik, az rengeteg pénzbe kerül. Hát ha már ennyi energiát, meg pénzt, meg építkezést, meg mindent ide belefektetünk, nyilván nem rentábilis, hogyha ezt most erre a 3 vagy 4 napra tervezzük. Nagyon-nagyon-nagyon szeretnénk ezt tovább folytatni. Azt beszéltük meg, hogy a fesztivál után 2 héttel fogjuk ezt eldönteni, vagy legalábbis akkor ülünk így össze, és levonjuk a tanulságokat, és nagyon sok szereplőnek kell itt elégedetnek lenni azzal, hogy ezt tudjuk folytatni. Azért ez egy nem kis vállalás anyagilag sem. Az nem titok, hogy jövőre Veszprém nem lesz újra Európa kulturális fővárosa, tehát mindenképpen vagy piaci, vagy szereplőktől, vagy az államtól kell támogatást szerezni, hogy egy ilyen fesztivál létrejöjjön, de szerintem lesz folytatás.